Ricardo, a testvéred, a Patrik szeretne neked kedveskedni ezzel a dallal, és kíván neked nagyon-nagyon sok boldog születésnapot, sok erő, egészséget, boldogságot az életben. És kívánnak a szüleid, a Patrik és a Szandi, és nem utolsó sorban a kisugodal arra is boldog születésnapot. A Jóisten édesen erőben, egészségben. Tamen baktál-e? Dai sarà della lecca dotraio che tu dal manghe sciucchiare cialado la rognora tai letrine sciavore che tu dal manghe te sciacamavle to scialmuro traio canamaro Ricardo zipi caringa me da detai mamo andelende si Patrik Taila na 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 Tai Sandi Murirogni Lo shalamaro traio Cana Ricardo zipi caringa me da de tai mamo Andelende si Simuro barvalimo O Ricardo Patrik Taila na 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 Tai Sandi Cijana me ande vorbite penav Cana Ricardo lav tu ande mureva